Akkor csokorba szedve a hozzávalók. Szeretettel köszöntök mindenkit! A mai recept egy olasz paradicsomos tészta lesz, csípős, penne alla arrabbiata. Láthatjuk, hogy akkor a fél kiló penne tészta, ez Barilla, egy gereszt fokhagyma, amelyet én nagyon vékonyra összedaraboltam, majd 2 darab chili, ekkora nagyságú, de lehet természetesen, aki nagyon csípősen szereti, az tehet bele többet is. Nem tudom, hogy mennyire lesz csípős, úgyhogy a chili pehely is ide van készítve. Majd az 1 gereszt fokhagymát ezt lereszeltem, és majd ebből fogok a végén hozzátenni, hogy az aroma az még jobban érezhető legyen. Pecorino sajt, ez egy birkasajt. Mivel hogy nincsen friss bazsalikomom, ezért szárított bazsalikomot használok, de egyébként nagyon jól működik. Egy kis szárított petrezselyem, ez is nagyon jól működik. Só, cukor és egy pici bors. Az elmaradhatatlan paradicsom egy dobozzal. Akkor csokorba szedve a hozzávalók. Ha mindig a tészta főzésével kezdjük, dobogó sós vízbe beletesszük a tésztát. A fakalalat benne szoktam hagyni, hogy ne fusson ki a tésztavíz, és lássuk akkor a továbbiakban a szósznak az elkészítését. Már fel is hevült a olaj, az olívaolaj. Egy színes hallgassál, ne kiabálj! A kiskutyám szeret egy kicsit morgolódni, hogyha valami hangot hall, elnézést. Ez egy pici olaj és egy pici vaj, és már is belekerül a chili. És jöhet bele a paradicsom. Már is jöhetnek hozzá a fűszerek, a petrezselyem, a bazsalikom, só, cukor, bors, a cukrot azért teszem bele, mert nem szeretem, hogyha a paradicsom nagyon savanyú. Minden paradicsomos ételbe teszek egy pici cukrot. Eléggé erős lett, vagy csípős lett, úgyhogy nem kell hozzátennem még a chilipelyhet. Viszont hozzáteszem most ezt a reszelt fokhagymát. Egy kicsit egy ilyen frissebb és intenzívebb fokhagymás ízt ad neki. A tészta fő, hamarosan készen vagyunk. Tehát amikor így nem folyik össze nagyon gyorsan, akkor jó a szószunk. Hogyha itt nagyon sok lé lenne, akkor nem megfelelő. Mindjárt készen van a tészta is.
A tészt, megmutatom, hogy mikor jó a szósz. Nézd csak! Látod? Ha így ki tudod a szélére tenni, és nem folyik vissza, akkor perfekt a szószod. Így. Jöhet bele a tészta. Én egy az egybe át szoktam csak merni a tésztavízből, mindenféle nagy csöpögtetés nélkül, mert egyébként össze kell úgy is melegíteni. Le is lehet szűrni, de most minek kell egy szűrőkanalat, vagy egy szűrőtálat bekoszolni, hogyha egyszerűen így is nagyon jól működik. Mindjárt megnézzük, hogy jó, a többit ezt hagyom, és akkor nézzük a medvét. Magas hőmérsékleten kell, hogy az esetleges víz, ami a tésztából kijött, az el tudjon párologni, és hát jól át kell forgatnia. Szuper! Legmagasabb hőmérsékleten. Nagyon jól néz ki, úgy gondolom. Pontosan elég ez a mennyiség a fél kiló tésztához, egy doboz paradicsom. Ez az adag. Hát, hogyha 1 kiló tésztát akarsz csinálni, mert nagy a család, akkor természetesen többet. Most szórok rá egy kis pecorino sajtot. Így. De én szeretem az élvezeteket halmozni, teszek rá egy kis parmezánt is. Nagyon keveset. Így. És akkor ezzel egy csöttet átforgatom. Jól átvegye az ízeket. És mindjárt tálalunk. Látod? Tehát, hogy nincs alatta semmi folyadék. Ezért tulajdonképpen. Ó, mennyire hat. Ó. Jöhet a tálalás. Isteni illata van. Isteni állaga van. Csodálatosan néz ki. Így szépen. Oké. Jön a tetejére még egy kis parmezán. Így. És hát tegyünk rá egy kis díszítést is, mivel hogy csípős az ételünk.